Hello, sziasztok! Itt van velem Ádám, Hello! itt van velem Martin, Sziasztok! és most Skype Block Survivor-özni fogunk. Hú, Megteremtő szerverén! ki tudtad? Enyém a tábla. Jó, és mióta is próbáljuk, hányadszorra is próbáljuk ezt felvenni? Most nem vetted fel? De, csak anyadszorra próbáljuk? Ja. De a levelét ne üsd. Onnan jön a settling, kis Hát van. jó, de több eséllyel jön, ha nem ütöd. Honnan tudod, honnan beszedte ezt? Ugyanolyan. Mennyire vigyük le az egész szigetet? Nem tudom. Jó, te geci ásod? Ó, nem. Nem beszélünk. Kész az automata kaktusz farm. Áú! Le fogsz esni. Nem fogok leesni, mert szívtelek. Ezt még egy fődetszer kapalintottam meg. Egyet ássunk le szerintem egy blokkal. Szerintem így ezen maradjunk itt. Ezt mondtam, de nem mondja senki. De leesik egy csomó föld, nem is figyelte. Nem mondod. 23, hogy figyeljetek. Nem 15. Hát. Hát így kell. Van már 30. Akkor milyen pró vagyok? Nekem meg van 10, bazd meg. Na, de akkor még a feladataink a szigetem. Ezt tudjuk? Hát egy Hol kint a láda? kőgenerátor, Valaki kellene meg Ez a lap, igen. akkor egy. Miből építsük? Hát valószínűleg földből, de nem ő is, hanem előbb építsük meg. Nem? Nagyon pró lehet, szöveg lesz. de Ó, el. a fát is alakítom, csinálok egy workbench-et. Ide. Hogy esnél le? Segítsünk benne? Kedves vagyok. Erre jön. És mi a... Ne! Jó van. Mi leesett? Ne, azt szokott ne is ki. Akkor, hogy is Nézzétek meg milyen van. Majd a pró. Van saplingetek? Oh, no. 'Nagyon pró vagy. 18 föld volt nálam. Hogy kell tenni? Ide tegyem a lávát. Várjál, nem! Amide? Várjál, várjál, Várok. várjál. Ja igen, oda. Nem, ide. Azt akarom. Hol a jég? Martinnal. Bazd meg. Hú, várjál, ez így jó lesz. Várjatok. Hol a fa? Nálam van 3. Már mint sima fa, rendes fa? Vagy kibontatlan? Azt ott én mondtam. Pontatlan. Ne! Uff. De így le fog esni a blokk. Elkapom én. Mindig ezt tudom. De akkor meg ott fogunk leesni. Azt is elkapom. Oda rakjál valami blokkot, hallod? Hát az volt is blokk, de... Gyere fel, ezt üssél itt. Itt a Én homok. adjál, várj, tudom, hogy ezt hogy... Tessék, itt egy blokk. Adjon valaki egy blokkot. Köszi. Most menjünk bele. Várjál. Adjál. Adjatok egyet. Oké, akkor már kiszedem. Elfelejtettem nekem. Felasztott én meg itt a biztosítást. Gyere már föl. Mindjárt csak kiszedem ezt. Ja, azt nem is kell kiszedni. Gyere fel, nálam van. Adja, várjál, kéne még egy, tudom miért. Add ide. Várjál, még egy kéne.
Ez a neki. Ma most már jó, csak oda kell még ide tenni. De most oda minek raktál blokkot? Miért ne? Azért, hogy oda bírjuk tenni. Na, De innen is oda tudod tenni. Ó, gratulál. csak annyi, hogy obszérián lesz belőle. Te is csináltál egyet? Ez pro. De azt felfogod, hogy most le kéne folyatni a vizet. Már Hát mert ha nem folyik el, akkor obszidián lesz belőle. nincs már obszérián? Nem, most. Itt, várj ezt, így, és akkor így, nem? Úgy ott, aha. És akkor ott a homokat üssük ki, így, és akkor menj innen. Ne! Hogy a picsába ugrottam le? Egyet próbálj. Tudom. Ó, te bányászol, én addig meg beütenék. Sziasztok. Már jó kevés földünk lesz, szóval ez érdekes tisztán. Nem, mész vissza, mész vissza, mész vissza, mész vissza. Nem bírok tőled bányászni. Igen, még szállás. Hol van a homok? Meghaltam vele. Igen, az ott jó, de a homok az hol van? Mit csinálsz, hülye gyerek? Homok. Kell a homok. Homok. Te homok. Homi. Ugrálj valamit, tegyél magad alá. Úgyis jó nekem aztán. Szeglet nem tudjátok kiütni. Dolgozol, vagy nem? Ja, nem napos kérni. Mit akarsz? Mit csinálni? Mondd meg. Levédem a területet. Máshol? Te csinálsz? Ó, van egy könyv! Nekem is. Nekem még egy vasholdröm is van. Hidd el, még jó. Kinél van a drága, imádni való Minecraft zene? Ja, de, én nem. De még. Mennyi követ van? 22. Feléért ki itt mellett, akkor legyen több föld. Nem bánjátok. Ez... Bravo! Ne! Aj, te baznak. Ti mit csináltok? Nem én voltam! Nem, hát kivetted a vizet, te buzi. Szopjálé! De nem én voltam. Gáci. Azt a rohadt, hogy megijedtem. Tehát kivetted a vizet, neked van, bazd nem hívod a kezeddel, te buzi. Nincs is. Elment egy... Jaj! Van még homokunk? Nekem van Nem még tudom, egy. nálam egy volt. Na, itt van valami. Tedd le. Nálam van homok. De oda nem! Oda próbáltam. Ott leesik a homok. Akkor hova tegyek? Ez az nem tudom, mert ide se lehet. De sem. Menjél onnan! Menjél onnan! Menjél onnan! Még! Még! Mekkora pofon Még! vannak neked? Kinél nem jó a Skype? Ja, engem hívnak. Na.
Mennyi fánk van? 2 sticklink, azt kiveszem. Alkapok egy kőcsákányt, akarok követ bányászni. Tessék, kapsz egy fát. Tessék, egy facsákány. Köszönöm. Elvettem. Itt van, Jaj! Dobjad. Köszi. rádobtam teket. Kő. Kő. Ennyi? De bazd meg. Amit lehet, azt a pinket felé. Én meg elkezdem termeszteni a tököt. Hogy legyen több tök. Szétugrálom a tökeidet. Ott állhatok. Itt kéne gyorsabban bányászni? Keresztre. Keres semmiink helyet. Semmiink helyet, köszönjük.